Kedves barátaim, tisztelt megemlékezők! Minden évben, így június 4-i gyásznap előtt mindig bajban vagyok, hogy milyen új, tartalmas és előremutató gondolatot osztak meg önökkel, veletek. Az elmúlt évtizedek tapasztalatai alapján meg kell állapítanom, hogy össztársadalmunk nemhogy egyre többet, hanem egyre kevesebbet tud 1920. június 4-én történtekről és annak hatásairól. Ezért engedjétek meg, hogy a következőkben nagy vonalakban és ismétlésképpen áttekintsük országvesztésünk szigorú statisztikai számadatait. Először viszont idéznék a békediktátum szövegéből. A szövetséges és társult kormányok kijelentik, és Magyarország elismeri, hogy Magyarország és szövetségesei, mint a veszteségek és károk okozói, felelősek mindazokért a veszteségekért és károkért, amelyeket a szövetséges és társult kormányok, valamennyi polgáraik az Ausztria, Magyarország és szövetségesei támadása folytán rájuk kényszerített háború miatt következményeképpen elszenvedtek. Ahogy itt hallhattuk, Magyarország mint legfőbb bűnös, így az alábbi területeitől fosztatott meg. Romániához került 1000 éves Magyarország 31,78%-a. Szlovákiához és Ukrajnához országunk 18,9%-a. Szerb, horvát, szlovén királysághoz 18,91%-a. Ausztriához 1,4%-a. Lengyelországhoz 0,2%-a. Az új határok meghúzásával az alábbi települések lettek kettévágva. Komárom, Nagylak, Somoskő. Ami a gazdaságot illeti, Magyarország elvesztette termőföldjeinek 61,4%-át, faállományának 88%-át, vasúthálózatának 62%-át. Vasércbányáink 81,3%-a, iparterületünk 55,7%-a került más országhoz. Az 1910-es népszámláláskori 18,3 milliós ország lakossága 7,6 millióra zsugorodott a diktátum következményeképpen. Területünk 71%-át rabolták el. Ennyi sokkoló és agyunkba vésett adat után korunk új diktátumára szeretnék rávilágítani. Ahogy az 1920-as szerződés átrajzolta a nemzetiségek arányát hazánkban, ma úgy rajzolják át idegen hatalmak egész Európa nemzetiségi és vallási arányait. Ezek az idegen urak nem nevesíthetők, csak egy-egy ország élére ültetett végrehajtójuk látható, akik a demokrácia és a liberalizmus eszméje mentén nemzetükre kényszerítenek más vallású, máshogyan szocializálódott vagy nem szocializálódott közösségeket. Európa most nem ágyuk dörgéségtől szenved, hanem keletről érkező migránsok kiszámíthatatlan viselkedésétől. Magyarország most még jelképesen védi határait, de a befogadó állomások működnek, sőt újat épülnek. Ma Magyarország nem mond egyértelmű nemet az az idegenek befogadására, ismét előfordulhat az, hogy nagy mértékben és visszafordíthatatlanul megváltozzon Magyarország népességének etnikai aránya, mint ahogy történt az 1920-ban is. Ma ennek megakadályozására egyértelmű válasz az alaptörvény módosításában van. Nem várhatunk szeptemberig vagy októberig, hisz ezt a népszavazást megelőzheti egy gyors, brüsszeli döntés, amivel az Unió rákényszerítheti a kötelező betelepítési kvótát. Itt kell megállapítani azt is, hogy ez a diktátum nem emberekről szól, hanem pénzről, hisz fejpénz megfizetésével megvásárolható országunk békéje. Ma Magyarországnak ki kell állni a saját szabadságáért, polgárai biztonságáért. Magyarország 96 éve nem heverte ki Trianont, nem szerezhet újabb sebeket. A két világháború közti kormányoktól eltekintve országunk eddigi vezetői nem találtak gyógyírt a sebekre,
sőt, újakat okoztak. Gondoljuk csak bele a 2010 óta történő földprivatizációkba, rablásokba. A Fidesz saját holdudvarának játssza Magyarország legfőbb kincsét, a termőföldet. Zárt körből kikerülő réteg élősködik a vidéken. Az általuk megszerzett, ellopott vagyon szolgál arra, hogy a Fidesz önkényét kielégítse. Ez zavaros földprivatizációnak köszönhetően szembesült a vidék parasztsága azzal, hogy nem talál már megművelhető földterületet, hiszen házaiból kilépve idegen urak tulajdonát képező területek veszik körül. Ezt érezhették azok, akik a Kárpát-medencében laktak, és 1920. június 5-én felébredve egy más országban találták magukat, más szabályok között kellett éljenek, ha hagyták őket. Ma ennek az oligarcha létegnek nem érdeke a vidéki ember jóléte, nem érdeke a falvak megmaradása. Nekik egy érdekük van, az a profit, és az általa megszerzett hatalom megtartása. Véleményem szerint trianoni országvesztés a mai napig folyamatos, a sebek nem gyógyulnak, véreznek, és mellettük újak képződnek. Ennek megállítására és gyógyítására kizárólag egy új, nemzeti kormány képes, amely radikális változásokat hoz, visszaszerzi az elrabolt vagyont, megbünteti azok elrablóit. Reményeim szerint 2018-ban megalakul egy új Jobbik kormány, ami kijavítja az elmúlt 71 év hibáit. Bízom abban is, hogy ki fog állni az elszakított területek autonómiai törekvése mellett, megvédve ezzel nemzettársainkat. Deák Ferenc az alábbiakat mondta: az igaz ügyért küzdeni még akkor is kötelesség, midőn már a sikerhez nincsen remény. Én mindenkit arra bíztatok, hogy mindig van remény, és a remény erőt ad ahhoz, hogy küzdeni tudjunk. Ehhez a küzdelemhez adjon az Isten erőt és szebb jövőt. Köszönöm.